Fullasztó ez az egész. Ez az első gondolatom reggel. Minden kibaszott reggel. Ez nem élet. Legalábbis nem az, amit élni akarok. Már születésemkor majdnem megfulladtam. Most mégis itt vagyok. Valami nem stimmel. Évek telnek el, gyorsan. És közben lassúnak, monotonnak, értelmetlennek érzem az egészet. Hova tartok? Vagy inkább, hova nem tartok? Mindig is érdektelen és szar munkáim voltak. Ti hogy csináljátok? Utáljátok a munkátokat? Miért húzzunk le éveket úgy, hogy kizsigerelnek minket? A fizetésnap? Na majd sokára. Addig is élj úgy, hogy minden kurva drága. Nincs pénz, de cserébe idegroncs vagy. És kezdődik minden előről. That's life. A szabadságot mindig egy ilyen megfoghatatlan dolognak képzeltem. És amikor elalszom, úgy érzem, elfogy a levegő körülöttem. Szökéssel álmodom. Hozd döntéseket, és tegyél érte, hogy a saját magad ura lehess. Első lépés. A felismerés. Hogy ez az én életem, nem másé, és ez az egyetlen van belőle. Mi van, ha van más út is? Mi van, ha én írom a saját szabályaimat? A második lépés? Hogy változtass. Kiléptem a munkahelyemről, és talán most kezdődik az életem igazán.